A következő példában a forrás és a célcímet is fogjuk natolni, mégpedig úgy, hogy az R1-nek a loopback címe az 1.1.1.1, az az R3-on 11.11.11.11-ként látszódjon, illetve a következő lépésben pedig azt fogjuk megcsinálni, hogyha az R1-en a 33.33.33.33-as IP címet pingeljük meg, akkor az a NATO-val legyen a célcím a 33.33 a 3.3.3.3-ra. És jelenleg elő vannak konfigurálva a routerek. Az R1-en van egy loopback 1.1.1.1, illetve a routing táblája úgy néz ki, hogy a R2-nek a interfészére van egy statikus default route állítva, illetve a kettő közötti link van felkonfigurálva. Az R2-nek a configja az úgy néz ki, hogy van a R1, R3 felé menő egy-egy hálózata, és a routing táblájában egy statikus route mutat a loopbackek felé, a 3-asnak, illetve az 1-esnek a loopbackjére, és NAT jelenleg nincsen konfigurálva rajta. Nézzünk egy során include IP NAT-ot, akkor látható, hogy nem hoz semmit. És ugyanígy az R3-nak a configja is az R1-jéhez hasonló. Brief lemaradt, igen, tehát van egy loopbackje 3.3.3.3, és a routing táblájában egy statikus default route mutat az R2 felé. És ezen bekapcsoljuk most a debug IP ICMP-t, akkor hogyha az R1-ről megpingeljük a 3-asnak a loopbackjét, source interface az a loopback 1 lesz a R1-nek, akkor a ping az sikeres, és ha átmegyünk az R3-ra, akkor láthatjuk, hogy a válaszokat ezt forrásként a 333 loopback ről küldte vissza az 1.1.1.1-es loopbackre. Most első lépésben az R2-n fogom azt beállítani, hogy az 1.1.1 az 11-es címként látszódjon az R3-on. Ehhez az FA 0/0 megy az R1 felé, ez lesz az IP NAT inside interfészünk. Illetve az FA 0/1 megy az R3 felé, az pedig az outside interfészünk lesz. Mindjárt, hogyha magához tér a router. Igen, megvan, IP NAT outside. És mivel az R1-nek a forrás címét akarjuk megváltoztatni, az pedig az inside oldalon van, ezért a NAT rule az úgy fog kinézni, hogy IP NAT inside source static, mégpedig az 1.1.1.1-et akarjuk 11.11.11.11-re változtatni. Ezzel kész van a konfigurációnk olyan szinten, hogyha most pingeljük meg. Jó, itt hagytam néhány sort, most pingeljük meg az R1-ről megint a 3.3.3.3-at, akkor az R3-on nem a 1.1.1.1-es loopbacket kell lássuk, hanem 11.11.11.11-et. Tegyünk egy próbát, a ping az működik, és átváltottam most az R3-ra, látható, hogy a cél IP cím az a 11.11.11.11, amire visszaküldte az echo reply a pingnek a válaszát. A következő lépésünk pedig az lenne, hogyha az R1-ről innen megpingeljük a 33.33.33.33.at source interface loopback-kel, akkor ez működjön, azt eredményezze, hogy az R2 megváltoztatja ennek a ping csomagnak a forrását az 1.1.1.1-ről 11.11.11.11-re, amit már megtesz, de ugyanúgy a célcímet, a 33.33.33.33-at azt változtassa meg a 3.3.3.3-ra. Jelenleg ez unreachable lesz, ez a hálózat, ugyanis ha megnézzük, ugye ezen van egy statikus default route, mindent R2-nek küld, viszont az R2-n show IP route 33.33.33.33,
a networköt nem ismeri. És ugyanúgy nincsen rá default root se. Gateway of last resort is not set. Ahhoz, hogy a NAT működjön, ahhoz kell egy inside, illetve kell egy outside interfészünk. Na most az inside az megvan, mert ugye az egyes felől jött be a csomag, viszont mivel az R2 nem tudja, hogy ezt a csomagot merre kell továbbítani, ezért nincs outside interfészünk. Hogy ezt elkerüljük, vagy ezt megoldjuk ezt a problémát, R2 még kell egy további statikus rútot felvennünk, mégpedig a 33-33-33-33-as IP címre. Per 32-es network-kel, annak pedig az R3 irányába kell, hogy mutasson. Az R3-nak meg a Next Hop interfésze, vagyis az R3-nak az interfésze az 20.1.1.2. Vagyis most már, hogyha az R1-től jön egy olyan csomag, ami a 33-as címre megy, R2 tudja, hogy erre fele kellene tovább küldeni. De mivel van egy NAT-unk is lesz rá, emiatt megvan az inside, illetve az outside interface, tehát a NAT teljesül. Igen, jelenleg, ha megnézzük, include IP NAT, egyetlen egy inside source fordításunk van. Na most, hogyha belegondolunk, akkor az outside source-nak a fordítása az ugyanaz, mint hogyha az inside-nak a célját fordítanánk. Ja, mert hogyha az R1-től megy a csomag, és a célja az R3, akkor a válaszcsomag, az R3-tól jövő csomag, az ebben az irányba forrás cím lesz. Vagyis, hogyha mi felveszünk egy olyan NAT rule-t, egy IP NAT outside source, ez is statikus lesz, tehát az outside-ról jövő csomagnak a forrását fogjuk fordítani, és mégpedig itt meg kell adni az outside global address-t, ami a 3.3.3.3, és utána meg kell adni az outside local címet, az pedig lokálisan a 33.33.33.33, tehát az inside network felől, ez így látszik. Ennyivel megvan oldva a problémánk. Most már tudja a router, ugye, hogy az erről jövő csomagot arra kell továbbítani, és mindent, ami kívülről jön befelé, a forrást azt fordítani kell. Vagy ami belülről megy kifelé, annak meg a célját. Minden egyes outside source, az megegyezik az inside destination-nel. Ha az R1-et most megpingeljük, és az R1-ről megpingeljük, akkor látható, hogy működik a dolog. Ha az R3-an megnézzük, ugye ő neki a forrása a 3333, a cél az a 11.11.11.11, és ha mondjuk bekapcsolom itt is a debug IP ICMP-t, mondjuk látható, hogy eleve a 33-as címet pingeltem meg, hagyok ki R3-nál is néhány sort, és most megpingelem még egyszer a 33-at. Ez azt látható, hogy a válasznak a forrása az a 33, az R3-an pedig azt látható, hogy a forrás az a 3333. A cél pedig a 11.11.11.11, ugyanúgy R1-en a cél pedig az 1.1.1.1.1. Az R2 megfordítja mind a két címet. Ez úgy a legszemléletesebb, ha bekapcsoljuk azt, hogy debug IP NAT. És akkor látni fogjuk, hogy milyen címet mire fordít. Most megpingelem még egyszer R1-ről. Ugye a ping az működik, jöttek is, hogy megérkezett a echo válasz. Az R2-n pedig látjuk, hogy az 1.1.1 forrásból csinál 11.11.11.11-et, a cél 33 megmarad, majd a kimenő interfészen a 11.11.11.11 előbb lefordított forráscímet meghagyja, és a célcímet fordítja 33-asról 3-as címre. És ugyanígy a visszafele jövő csomagnak, ugye a echo válasz az ez a rész itt, ugye a 333-ról jövő forráscímet fordítja 33-ra a bejövő interfészen, vagyis R2-R3 között interfészen, illetve ugyanúgy a tovább menő csomagnak a forrása ugye megváltoztatta az előbb a 33-asra, a célt megváltoztatja 11.11.11.11-ről 1.1.1.1-re.
És ez ahány echo-t küldtünk, annyiszor megcsinálja. Hogyha az R2 nincsen konfigurálva a static root, akkor nem fog működni a ping. Ezt mindjárt meg is csináljuk úgy, hogy kitörlöm azt a static rootot a 33-asra, és hogyha most megpingeljük, és még megnézzük először, hogy benne van-e a két NAT rule. Itt van benne az inside-outside NAT is, viszont hogyha most pingelünk, akkor unreachable-t kapunk. Mégpedig ez a 10.1.1.2, ez pont az R2, tehát az R2-nek nincsen rootja rá, ezért visszaküldi elérhetetlenként. Köszönöm a figyelmet!